Sziasztok srácok, ebben a mai videóban elhoztam nektek a Base Tourt, amit már sokan kértetek, úgyhogy nem is szaporítanám tovább nagyon a szót, igazából menjünk is. Akkor, mint látjuk itt az alsó szinten, találtunk egy Tototosaurt, egy Taco effektel, meg egy ilyen, ahogy én hívom, ilyen Chap effekt, nem tudom, hogy ez a neve, 15,7 milliót termel, nem egy extra, de nem a legrosszabb. Úgyhogy itt a másik oldalon meg látunk 4 Guerrero Digitalit, ami a hétvégi eventnél a rituáléhoz fog kelleni. Az egyik egy Rainbow-s, Fire-os, a másik csak egy sima Gold, és a másik 2 meg egy sima, de az a Rainbow-s egyébként az nem a legrosszabb. Felmenve a második szintre találhatunk itt a legelején balra egy Cashor cardot, 1 billió termel, van rajta, ha jól látom, egy ilyen Fire effekt, meg ezt a másik, ezt nem tudom pontosan, hogy mi a neve, de gondolom az a mutáció, ami ott a Brainroton van. Mellette találunk egy Garaman Madungdungot, nem várható, 50 millió termel, egy Arcadopus itt a másik oldalon 7,5 millió termel, semmi extra. Mellette egy Gold Horaini Boom, 3 effektes Fire, ez a takós, nem tudom mi, meg a másik. Nem tudom az effekt, vagy a másik az a Bunny is, de nem tudom annyira legjobban az effekteket. Mellette egy Diamond Tank, Keletank, 50,2 milliót termel. Nem a legrosszabb, ez csak úgy egyébként lejött, ugye ilyen mini event alatt. Mellette egy Cursed Isox Sekola, 270 milliót termel, úgyhogy igen, mellette meg egy Lagrande kombinációne, Diamond Bubblegum-os effekt és Fire-os effekt, 95 milliót termel. Itt véletlen belokkoltam a base-emet, úgyhogy igen. Fent az emeleten pedig találunk 2 Lost Ralleritos, és akkor igazából ez a Lost Ralleritos volt, ami Rebirth-höz kell, ugye. Szóval igazából ez a kis base túrom, ez nagyjából így ennyi lett volna. Lehet trade-eket is küldeni, amit nem mondtam, mert lesz majd trade live, úgyhogy majd küldöm a neveket. Sziasztok!